Sziasztok! Ez itt a Csajok a motoron oldala, és ő pedig egy Honda CB500 Hornet, és ezt fogjuk ma tesztelni. Ahogy látjátok, nagyon csajos méretekkel rendelkezik. Kényelmesen leír az ember lábat, sőt, még nincs is egészen nyújtva. Első ránézésre dögösen csajos, kiegyensúlyozzák egymást az élesebb szögletek és a lekerekített idomok, kellemes rápillantani és még kellemesebb ráülni. A széles, egyenes kormány könnyű irányíthatóságot tesz lehetővé, még a városi dzsemben is gond nélkül tudsz szlalomozni a sorok között, a kanyargósabb utakon pedig kifejezetten élvezetes vele menni. A futóművek kicsit pattogósan teszik a dolgukat, egész jól elboldogulnak a macerásabb magyar utakon is, nagyobb kátyuk előtt azonban vigyázz, mert olyat tud ütni a tank, hogy ha férfi lettem volna, akkor tudja, hogy több generációtól búcsúzok el. Így szerencsére megúsztam egy-két diszkrét banyázással, és hamar megtanultam, hogy a rossz minőségű utakon praktikus egy centit hátrébb csúszani az ülésem. Hivatalosan 471 köbcentis soros motorblokkja A2 kategóriával is vezethető, kezdőként sem kell azt érezned, hogy túl kicsi a motor és lemaradnál a nagyobbak között. Barátságos jágány, de tudja szedni a kerekeit, ha kell. Nem egy erőgép, de városi ingázással, kisebb-nagyobb túrákra szerintem nagyjából tökéletes. Bár csupasz és első ránézésre semmi szélvédelme, nekem nagyjából olyan 120-130 km/h teljesen kényelmesnek bizonyult, és utána is inkább csak kellemetlen, mint zavaró a menetszél. Viszont olvastam teszteket magasabb emberektől, akik azt mondták, hogy 110 km/h felett már nagyon kényelmetlen tud lenni, szóval plusz egy pont az alacsonyabb motorosoknak. Ennek ellenére, hogyha én vennék egy ilyet, akkor biztos, hogy a plexivel ellátott verziót kérném, mert ilyen gyilkos darásként átlagon felül mennyiségű bogarat volt képes az arcomba dobálni. Indításkor lágyan durul a füledbe, súgja, hogy induljunk már. Később sem kiabál, gyakorlatilag 60-70 fölött a menetszél már majdnem teljesen elnyomja a motort. Elől dupla tárcsás, 2 dugattyús Nissin, hátul egy dugattyús fék, az elmaradhatatlan ABS és a kiemelkedő felfüggesztés gondoskodik a menet és a megállás biztonságról. Soha egy pillanatig nem aggódtam azon, hogy egy necces helyzetben meg tudunk állni időben. Soros, 2 hengeres motorja lendületes, de nem agresszív. Nem ugrál, nem akar kerékre állni, akkor sem, ha elbambulsz, és így hirtelen rántod meg a gázt, amikor zöldre vált a lámpa. A gázkar és a váltó is a kezdők nagy barátja, pontos, sima, egyenletesen gyorsul, jól tolerálja azt is, ha egyszer-egyszer mellé vált az ember. Jól beállított lámpája eloszlatja, vagy ahogy a Honda marketing szövege mondja, arrébb tessékeli a sötétséget, éjszakai kruzulásra is ideális. Az 5 szolos TFT kijelző megfelelően informatív, sőt testre szabható. 3 megjelenésből is választhatunk, hogyan mutassa a sebesség és fordulatszámmérőt, ezen felül alapállapotban megjelenti a pontos időt, üzemanyagszintet és igény szerint a megtett kilométereket vagy a pillanatnyi üzemanyagfogyasztást. Utóbbit érdekes módon nem csupán kiírja, hanem egy skálán mutatja 1-4 liter között, ennél feljebb vagy nem megy, vagy nem vallja be. Nekem az átlag üzemanyagfogyasztás 3,4-3,6 liter volt vegyes használattal, amiben volt hegyi kanyargás, városi dorbézolás és autópálya is vegyesen. Én el sem hiszem, de több mint 250 kilométert ment el egy tankkal, talán 3-szor tankoltam az egy hét alatt, amíg nálam volt. Baloldalon elhelyezett joystick toligálásával további infókat is ki lehet vele bűvölni, sőt, még olyan fontos emlékeztetőket is be lehet állítani, mint a kötelező szerviz vagy a következő olajcsere időpontja. Az igazi nagy csuvály mégiscsak a Honda RoadSync, az alkalmazás, ami összeköti a telefonodat a motorral, így végre ki lehet tenni a navigációt a kijelzőre. Monogám típus, egyszerre csak egy eszközzel hajlandó Bluetooth kapcsolatot létesíteni, így nem kell attól tartani, hogy a mókáskedvű haverok vagy az utasod átírja menet közben a koordinátákat és teljesen máshova visz. Hátránya, hogy csak egy butított GPS kapsz, tehát mindig csak a következő lépést mutatja, nem pedig a térképet. Ez sokkal jobb, mint a semmi, de elég trükkös tud lenni, amikor mondjuk egy jobbra-balra útállalkozásnál azt mondja, hogy menj egyenesen, vagy épp egy bonyolult, több összetevős kereszteződésben közli fordulj balra. Ennél már csak az a rosszabb, amikor a telefonod értesítéseit azonnal meg akarja jeleníteni, és az új üzeneted van, vagy a valaki hív jelzés kiiktatja a GPS-t. Ez addig el sem tűnik, amíg el nem döntöd, hogy mit kezdesz vele. Ez elég kellemetlen tud lenni, amikor nagyobb sebességgel megérkezel egy kereszteződésbe, és SOS szeretnéd tudni, hogy merre tovább, ugyanakkor csak azt látod, hogy van egy beérkező hívásod, és a pöcköt kell nyomogatnod, hogy visszakapd az útirányt, mert nem, köszönöd, most éppen nem akarod elolvasgatni az üzeneteidet. Szerencsére az alkalmazásban be lehet állítani, milyen értesítéseket kérsz megjeleníteni, én ajánlom, hogy azonnal iktasd ki az összeset. Ha van sisakbeszélőd vagy egy jó fülesed, akkor a füledbe is kérheted az infókat, hanggal is irányítod, sőt zenét is lejáthatsz, amit ugyanúgy a kormányról vagy hanggal tudsz szabályozni. A kijelző nagy része remekül látható verőfényes napsütésben is, egyedül a GPS az, aminek a zöld háttere kicsit macerásabb, ezért némiképp helyezkedni kell az ülésben, hogy megfelelő árnyékot vess rá és le tud olvasni.
Az ülés alatt egy praktikus kis tároló található, itt van a szerszámkészlet, illetve extra felszereltségként ide kerül az USB töltő, és akkor menet közben is tudod tölteni a telefonodat. A gyári viszonylag csupasz felszereltség, természetesen csak a kiindulási alap, különböző csomagokkal és extrákkal is kérheted a Hornetet. A Style csomag a dögös megjelenésért felel, a Comfort tele van kényelmes és praktikus extrákkal, a Travel pedig a túrázók kedvence lehet vízálló tanktáskával és nyeregtáskával. A darázs igazán gazdaságos jármű, az alapcsomag 2,6 milliónál indul, az egyes csomagok 142-234 ezer forint körül mozognak, de persze össze-vissza lehet ízlés szerint konfigurálni a felszereltséget és az árat. Kezdőknek, nyugis motorosoknak, alacsonyabbaknak nagyon jó szívvel ajánlom, mindenki másnak picit talán gyenge, de még bőven szerethető a kis darázs.